Köszöntöm Önöket! Ez itt a Kultúrtipp, melyben ma egy igazán szívmelengető kiállítást szeretnék a figyelmükbe ajánlani. Bűvészi nasokat címe a 70 éves Astra Báb együttes és a 30 éves Maszk Báb Színház közös kiállításának. A magyar bábművészet hosszú évtizedek óta jelentős sikereket arat, mind itthon, mind külföldön. A bábok segítségével többek között szép irodalmi alkotások, népmesék és bibliai történetek világába kalauzol el minket a Pesti Vigadó kiállítása. A bibliai történetek, a népmesék, a legendák és a cirkusz világát mutatják be a kiállított bábok, az Astra Báb együttes, valamint a Maszk Báb és Ifjúsági Színház közös kiállításán a Pesti Vigadóban. A társulat 54-ben egy marionett előadással kezdte meg a működését, a Csodatévő Ócska ecsettel, és ahogy láthatjuk a kiállításban is, nagyon sokféle marionett bábbal találkozhatunk. Mindegyik ugye felülről mozgatható, de van, hogy zsinórokkal, van, hogy pálcákkal mozgatták. Az Astra Báb együttes egyik fontos műfaja az ányszínház és az ánytechnika volt, mellyel filmszerű előadásokat hoztak létre. A társulat nemzetközi szinten is nagy népszerűségnek örvendett. A társulatnak sok olyan előadása van, amit úgy képzelhetünk el, hogy valamilyen zenei alapra báboztak, ezért ez megnyitotta az utat a külföldi utak felé. Nagyon nagy sikereket arattak a cirkuszi produkciókkal, vagy a gyermekjátékokkal, de a működésük utolsó két előadásával, például a Fiú születikkel is, vagy a példabeszédekkel is jártak külföldön, és a varázsfuvolával is. Tehát a zenés, a cirkuszi etüdök mind-mind utat nyitottak akár az egész világ felé. A népmesei feldolgozások és irodalmi adaptációk mellett az Astra Báb együttes a magyar történelem nagy eseményeivel ismertette meg a nézőket. A kiállításban a fogadótérben egy idővonalat követhetünk, de ez a linearitás ez abszolút megszűnik már, ahogy belépünk a bábok erdejébe. Egy labirintusszerű felfedező úton mindenki saját maga fedezheti föl a 6 témakört, ami köré épül a kiállítás. Ez a mesék, a cirkusz, a ki mit tud, a komoly zene és az operák, az ánytechnika és a bibliai történetek, és mindennek a középpontjában a műhely áll, a Csalogány utcai műhely, mint ahogy a társulat egyik középpontjában is Vízvári László személye mellett a műhely volt. A tárlatot a hagyományokat továbbvivő Maszk Báb Színház 30 éves munkásságát összegző kiállítást teszi teljessé. A társulat tagjai 3 évtizede készítik a bábokat és történelmi várregéket adnak elő gyerekeknek. Itt nálunk egy kézben van a dramaturgiától kezdve, a feleségem Edina írja ezeket a történelmi darabokat, a figurákat, azokat többnyire én készítem, édesanyám öltöztette, amikor még élt, úgyhogy egy picit az ő emlékének is adózunk ezzel a kiállítással, és van még néhány társulat az országban, aki nem vesz igénybe állami támogatást, hanem próbál úgy nem kommersz, hanem színvonalas műsorokat csinálni, és hát járja az országot, fesztiválokra, várjátékokra, és próbál a saját erejéből fönnmaradni. A Maszk Báb Színház évente átlagosan 180 előadást tart több 10 000 néző előtt. Ha igénylik a pedagógusok, akkor vannak hozzá rendhagyó történelemórák, kérdések, tesztek. Itt látható egy társasjáték is, ami körbeviszi a gyerekeket ezen a tablón, és én úgy gondolom, hogy nagyon sok tudást és nagyon sok műveltséget kapnak egy-egy előadás után. A tárlat szeptember 22-ig látogatható a Pesti Vigadóban. Feltakarás a címe Géczy János kiállításának a Műcsarnokban. A Magyar Művészeti Akadémia képzőművészeti tagozat díjazottjainak kiállítása a Pesti Vigadóban tekinthető meg. Szeptember 18-án nyílik meg Sinkó István kiállítása a Fugában. Szeptember 22-ig tekinthető meg Csete György, Csete Ildikó és a Pécs csoport kiállítása a Műcsarnokban. A
Magyar Művészeti Akadémia film- és fotóművészeti tagozatának díjátadó ünnepsége a pesti Vigadóban szeptember 23-án. Szeptember 29-ig látogatható a Kós 140 Kós Károly műhelye című kiállítás a Műcsarnokban. Ez volt a mai Kultúrtipp. Kövessenek minket Facebookon és YouTube-on is, és tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra! A műsorszám szakmai támogatója a Magyar Művészeti Akadémia.